nálunk egy teljesen elképzelhetetlen lenne a működés, vagy csak papír alapon tudnánk a könyvelést megvalósítani, mert különböző országokból átküldeni a bizonylatokat, az megoldhatatlan lenne ilyen módon. Mi egy éve dolgozunk már együtt Péterrel, és nagyon jó döntés volt a váltás. A szoftverfejlesztés a fő tevékenység. Mi Szlovákián kívül 4 országban vagyunk jelen munkavállalókkal. Azért is döntöttünk mellettük, mert az a folyamatos tanácsadás és együtt gondolkodás, amivel segítik a munkánkat, arra volt igazán nagy szükségünk, és ez volt az, amit úgy érzem, hogy korábban nem kaptunk meg. Egy ilyen fajta nemzetközi működésben, ahol több ország szabályai kell összehangolnunk a szlovák szabályokkal. Nagyban támaszkodunk arra, hogy a tanácsadás során milyen információkat kapunk, és milyen segítséget kapunk ahhoz, hogy helyesen tudjunk dönteni.